Azért! Kifelé. Na, hé! Menjen hely! Menjenek innen! Menjenek ki! Meg fogsz döbbenni. Mi a? Hé! Menjenek ki! Na! Na, hé! Megdög lesz. Mi a? Nem szígyelítek magad. Hagyjál! Nem! Ide bejöttek. Hagyjál! Fejem meg lesz, szállítós most már! Kirinni valaki, jobban itt farasz, mindjárt. Na, menjenek ki! Hagyjál! Na, hé! Gyerekek! Na jó. Na jó. Csinálj rá. Engedd el! Nem mész! Ezt nem. Meg foglak ölni, nem szígyeled magad? Nem! Bejössz ide, azok után, amiket csináltatok. Nem oldod meg, hogy itt ordibálsz, beszélj. Fejálló fel, nem mögöllek! Azok után bemertek jönni. Be! Amiket megcsináltatok. Te el akartátok rabolni a kislányt. Értek meg. Te gyökér! Figyelj. Ki a gyökér? Elsőbb a tekerem, nem tudod. Te! Léhányom most!